Hoztam 4 könyvet, amit még soha nem osztottam meg senkivel, mert egyszerűen egy tisztességtelen előnyt ad az üzleti életben. Az első Almanac of Naval Ravikant Eric Jorgensen-tól. Naval Ravikantnak az életét foglalja össze. Naval Ravikantról annyit kell tudni, hogy ő volt az egyik első befektetője a Twitternek és az Ubernek is. A könyv első felében leírja azt, hogy hogyan kell vagyont építeni, a másodikban pedig, hogy hogyan legyél boldog. Második Drew Eric Whitman-től a Cashflow, ami 100 titkos szabályt mutat meg, hogy hogyan kell jó hirdetéseket írni. Hogyha csak egy kicsit belepörgetek, láthatjátok, hogy mennyi minden van kihúzva benne. Következő Roger James Hamiltontól a Millionaire Master Plan. A lényeg, hogy személyre szabottan megmutatja, hogy hogyan tudod elérni az $1 millió. Végül az utolsó pedig Bob Barktól The Art of Persuasion. Ez a könyv konkrétan minden sötét pszichológiai trükköt megmutat, hogy hogyan befolyásolhatod az embereket, és hogy hogyan befolyásolnak téged is a nagy cégek. Ennek a 4 könyvnek a nagy része már most fent van a könyvklubban, ahol meg tudod hallgatni összefoglalva. A többi pedig hamarosan érkezik. Töltsd le még ma, és gyorsítsd fel a fejlődésed te is!